Solymáron december 10-én időközi önkormányzati képviselőválasztást tartottak. A lakosok három jelölt közül választhattak. Voksolhattak a függetlenként induló Kárpáti Zsuzsannára, a Fidesz-KDNP színeiben induló Dalos Attilára és a Munkáspárt jelöltjére Pálmai Ferencre. A választás Dalos Attila a Fidesz-KDNP jelöltje nyerte meg 225 darab szavazattal. A függetlenként indult Kárpáti Zsuzsanna 169, Pálmai Ferenc a Magyar Munkáspárt jelöltje 2 szavazatot kapott. Az 1024 választásra jogosult polgárból 404 adta le a voksát. 7 darab szavazat érvénytelen volt. A választást azért írták ki, mert Gál Gergely korábbi önkormányzati képviselő országgyűlési képviselő lett, így a helyi képviselőtestületi munkában már nem tud részt venni.